modern iskolaközponttal köszöntötték az új tanévet Győrben. Szeptembertől felújított és kibővített épületben tanulhatnak az Audi Hungária iskola diákjai. Hogy miért fontos az államnak és az autógyárnak az iskola fejlesztése, az hamarosan kiderül. Az iskolapadban ma Pécsre is ellátogatunk, és megnézzük, milyen ételeket esznek a gyerekek az ország egyik legnagyobb iskolai éttermében. Ezután megismerkedünk az új helyesírási szabályokkal, végül pedig megünnepeljük a Magyar Diák Sportnapot. Tartsanak velünk, autózzunk egyenesen Győrbe! Zászlótánccal ünnepeltek Győrben az Audi Hungária iskola új épületének avatásán. Az intézmény 5 milliárdos fejlesztésének első ütemeként felújították és kibővítették a régi iskolaépületet. A diákok már itt kezdték az új tanévet. Több funkciós tornacsarnokot és 800 fő ellátására alkalmas, konyhával kiegészített menzát építettünk. A régi épület egy részét lebontottuk, a főépületet felújítottuk és kibővítettük. Iskolánk 2010. szeptemberében kezdte meg működését 3 évfolyamon, 58 tanulóval. Ennek a fejlesztésnek köszönhetően az idei tanévet már 453 diákkal indíthattuk, mondta Helmut Zeiler, az Audi iskola főigazgatója. A német cég sikerének kulcsa a tudás és a képzés. A vállalat stratégiájának egyik pillére a fiatalok oktatása, ezért alapították és fejlesztik folyamatosan az iskolát. Az egyik alaptétele a személyügyi stratégiánknak az Audi Hungáriánál a jövő generáció nevelése, oktatása. A diákok egy kombinált tanterv szerint tanulnak, a németországi tanterv és a magyarországi tanterv ötvözete alapján. Egy érettségi vizsgát tesznek a végén, és 2 bizonyítványt kapnak. Nagyon bízom abban, hogy minél több végzős diák olyan pályát fog választani, ami az Audi Hungária számára fontos, és így akkor ismét találkozunk majd, miután megvan a diplomájuk. A jövő az iskolában kezdődik, és a jövő az iskolában épül. Így fogalmazott az abató ünnepségen a köznevelésért felelős államtitkár, aki elmondta, a magyar állam és az Unió 1,2 milliárd forinttal járult hozzá a beruházás költségeihez. Hozzátette, ez a fejlesztés is bizonyítéka annak az együttműködésnek, amely a kormány és a gazdasági szereplők között jött létre az elmúlt években. Láthatjuk ezt statisztikai mutatókban, láthatjuk ezt pénzügyi mutatókban, de leginkább akkor jelentkezik és van erős bizonyítéka, amikor az a gazdasági szereplő, az a vállalat, aki a munkaerőpiac, a gazdasági fejlesztés, a beruházás végrehajtása után eljut abba a szakaszba, hogy érdemes iskolával talajt vetni Magyarországon, és aki az iskolára épít, az hosszú távra a jövőnek épít. Ez az iskola egyedülálló Európában. A cég ilyen létesítményt Győrön kívül sehol nem hozott létre. A városnak is fontos ez a fejlesztés, ezért támogatta a helyi önkormányzat. Ez egy elismerés is, hogy az Audi az összes telephelyek közül itt Magyarországon csinált egy iskolát, és Magyarországon belül Győr. Tehát az elismerése a győri oktatásnak. Támogattuk úgy, hogy vállaltuk, hogy több mint 300 millió forint értékben, hogy a többi infrastruktúrát, tehát az utat, a parkolót, a útkereszteződésen a lámpákat, ezeket mi megcsináljuk. Kulcsátadással avatták fel jelképesen az új épületet, amit a gyerekek és a pedagógusok birtokba is vettek. Az iskola jelenleg 25 osztállyal működik, nem csak az itt dolgozó németek gyermekei járnak ide, hanem nagyon sok magyar diák is. Nekem nagyon tetszik ez az új iskola, hogy ilyen nagy, vagy tágas. Nagyon tetszik, hogy jól felszereltek a szaktantermek, és szép lett a tornacsarnok is. Szerintem jó, hogy együtt tanulunk a magyar diákokkal, én sok barátot szereztem ezzel a multikulturális együttléttel, mondja ez a német diák. A győri Audi iskola fejlesztésének most átadott első üteme után 2016 nyaráig elkészül a második ütem, végső formáját 2017-ig nyeri el az intézmény. Akkor 650 diák tanulhat majd a modern iskolaközpontban, amely a német nyelvű és német nemzetiségi oktatásneveléssel minőségben erősíti a hazai közoktatási rendszert. A
folytatásban megnézzük, milyen a pécsi szupermenza, mit tesznek a gyerekek az ország egyik legmodernebb iskolai éttermében. Utána megismerkedünk a legújabb helyesírási szabályokkal. Végül pedig ellátogatunk a Magyar Diáksportnap központi rendezvényére.